Készítsünk állóképekből szuper jó mozgóképeket, pár másodperces animációkat az Animate Div segítségével. Sziasztok, Pintér Zsolt vagyok az Emper Pintyő csatornától, és most meg fogjuk nézni, hogy hogyan tudunk akár a saját gépünkön, akár egy ingyenes felhőszolgáltatásban animációt készíteni egy teljesen statikus állóképből pár gomnyomásra pillanatok alatt. De mi is az az Animate Div? Az Animate Div, amely 因为过 CUN 用 Any Raw 要会用 U 超都和 Link 不带 kutatásán alapul, ez egy módja annak, hogy korlátozott mozgást adjunk a Stable Diffusion generált képekhez, vagy akár egy teljesen másik képhez, amit mi megadunk. A Text to Image és az Image to Image egyaránt támogatja, a kimenetek nem feltétlenül tökéletesek, de elég szemet gyönyörkedtető lehet, határozottan az egyik legjobb text to video implementáció. Hogyan tudjuk futtatni az Animate Diff-et? Jelenleg többféleképpen is el lehet kezdeni az Animate Diff-fel való alkotást. Ezek különböző mértékű befektetett munkát igényelnek a működésükhöz. Az alábbiakban elmondok nektek néhány módszert. Ugye követelmény és figyelmeztetésként pár dolgot így összeszedtem. Ha a helyi gépen futtatod, akkor legalább 12 GB videókártya memóriát igényel, egy 512x512 felbontású, 16 képkockából álló ilyen anim képnek az elkészítése, de akár ha egy picit felemeled a felbontást 512x768-ra, akkor már mindjárt 21 GB kell. De ha van egy 3090-es vagy egy 4090-es Nvidia kártyád, akkor ez megoldható, mert ott bele fog férni a 24 GB-ba. Jelenleg nincsen SDXL támogatás, tehát ugye az új Stable Diffusion modellel nem működik. A mozgásmodulok, azok az 1.5-ös Stable Diffusion modelleket támogatják, és nem működnek a 2.x-essel és az SDXL-es változatokkal. A helyi generálásnál a promptokat mindenféleképpen 75 token alatt kell tartanunk. A 75 token fölötti promptok azok vagy nem fognak mozgást mutatni, vagy két különböző jelenetre lesznek osztva, és a képkockának a második fele az teljesen különbözik majd az első felétől, tehát tulajdonképpen használhatatlan lesz. Szükségünk van még mozgásmodulokra, ilyen modellekre, azért, hogy ilyen varázslatot vigyenek ugye a statikus képeinkbe. Nézzük meg akkor a módszereket. Az első módszer a Hugging Face Space. A Hugging Face Space-en ugye teljesen ingyenesen tudjuk használni egy távoli gép erőforrását használva. Itt van néhány előre definiált modell a Hugging Face-nek az oldalán. Vegyük figyelembe azt, hogy ez nagyon lassú generálás lesz, mivel várakozási sor van, és sorba kell állnunk, hogyha generáltatni szeretnénk egy új animációt. Itt 512x768-as felbontású videókat tud a számunkra készíteni. A linkjét természetesen majd beleírom a videó leírásába. Most nem fogom neki rányomni a generálást, mert így is kb. Fél óra volt a várakozási sor, de amit tenned kell, itt nagyon jól leírja, hogy mi a teendő, kiválasztasz egy Dreamboss modellt, a Realistic Visionnel ugye a legjobban lehet élethű képeket, videókat készíteni. Kiválasztasz egy mozgásmodult, van az 1.4-es és az 1.5-ös. Az 1.4-esre sokan azt mondják, hogy nagyobb mozgást visz bele, mint az 1.5-ös. Az 1.5-ös viszont konzisztensebb, tehát próbáld ki mind a kettőt, amelyik neked jobban tetszik, használd azt. Beírunk egy pozitív promptot, beírunk egy negatív promptot, hogy ugye mit nem szeretnénk, beállítjuk a felbontást, a seed number az mindegy, ugye az egy véletlen szám, ha ez nem tetszik, akkor rányomhatunk a kis kockára és generálunk egy újat, de ha rányomsz, figyelj oda, hogy az is belemegy a sorban állásba, úgyhogy inkább kézzel írd bele. Hogyha ez megvoltak, akkor a generálás gombra rákattintva elindul a folyamat, ugye amikor a sorban állásba a legelső helyre kerülsz már, akkor szépen legenerálja, és például ebből a biliárdos fickónak a képéből ezt generálta.
Nem mondom, hogy a legtökéletesebb videó, mert lehet, hogy egy kicsit remeg a keze, vagy karmesternek képzeli magát, de mégis pillanatok alatt készített egy állóképből egy szuper jó kis mozgóképet. Ja, a második lehetőség, amit tudunk használni, az a Google Colab-nak a rendszere. Van két Animate Diff munkafüzetet, amelyet megint ki más készített, mint Kamenduru. Kamenduru szinte mindenhez készít ilyen kis Google Colab-os munkafüzetet, készített hanggenerálástól kezdve mindenfélehez, úgyhogy itt is köszönjük szépen neki, hogy elkészítette ezeket. Van egy csak szimpla parancsori implementálás, illetve van egy olyan, ami grafikus felületet ad. Ez a grafikus felületet adó munkafizetés, ugye van még a parancsori. A grafikus felület az tegnap nem működött, most ma még nem próbáltam, de mind a kettőnek a linkjét beleírom a videó leírásába, úgyhogy teszteljétek. Értelmesen a WebUI-os felület az egy kicsit valószínűleg könnyebben lesz használható mindenki számára. Hogyan is kell ezt ugye használni? Megnyitod a munkafizetet, itt rákattintasz erre a play gombra, ugye a cella futtatása, és ez szépen mindent, ami szükséges, letölt, beállít, tehát ezzel neked nem kell foglalkozni. Utána, amikor lefutott, akkor neki tudsz állni, és tudod generálni a kis videóidat. Amire figyelnünk kell, az az, hogyha itt rákattintunk a jobb oldalán a csatlakozásra futtató környezethez, akkor itt még egyszer rákattintunk, akkor ki fogja ide írni, hogy mennyi videómemóriát fogyaszt el. Mind a kettő nagyon szuper, mert a Colabnak a free, tehát az ingyenes, nem fizetős változatába belefér, mert mindössze 13,6 GB videókártya memóriát fogyaszt, és ez azért jó, mert 15 GB-os a határ, amit kapunk az előfizetés nélküli lehetőségbe a Google-től, úgyhogy ez pont belefér, és tudjátok használni. Ne felejtjétek, hogy mind a parancsori, mind a gradiós interfész az 24 képkockára van korlátozva, és 512x512-es felbontásra, mert hogy a előfizetés nélküli használatban a Google Colabon csak ennyi fér bele, tehát ezért nem is enged többet a rendszer. Hogyha a Colabot használod, akkor tudod szerkeszteni a promptokat, ott vannak ilyen YAML fájlok, amik ilyen kis szöveges fájlok, és azokat kell szerkeszteni. Azokat úgy tudod szerkeszteni, hogy itt a bal oldalon rákattintasz a fájlokra, és itt megkeresed majd az Animate Diff mappát. Az Animate Diff mappán belül van egy config mappa, ott egy prompt, és ott szerkeszted a fájlokat, és ott tudod megadni a promptot, hogy mi az, amiből szeretnél generálni, illetve lesz egy kimeneti mappája, onnan majd le tudod tölteni, ez az Animate Diff-en belül a Samples, modellnév, Sample könyvtár, és ott lehet a kimeneteket elérni majd, amit generál, de ezeket a pontos elérési utakat belerakom majd nektek a videó leírásába. Lefuttattam ugye ezzel a play gombbal a munkafüzetet, egy pár megabájtot letöltött, mert hogyha megnézitek az erőforrásokat itt a jobb oldalon, akkor látszik, hogy nem sok szabad hely maradt, 63 GB-nyi elfogyott a meglévőből, jelzett is, hogy problémás, de ilyenkor azt kell mondani, hogy hagyja figyelmen kívül, csinálja tovább. És megjelent itt legalul 2 darab link, a másodikra a public URL-re kattintsatok rá, és megnyílik a gradiós felület. Itt kiválasztjuk mondjuk letöltött rengeteg modellt, mondjuk legyen ez a Magic Mix Realistic, ez jó lesz, legyen mondjuk az 1.5-ös modell, hát, már ez is eltart egy pár másodpercig, amíg a modellt kiválasztja. Szép, jó. Beadjuk a promptot, és azt mondjuk, hogy az Advanced-nél ugye 512x512, az tökéletes lesz, generálás. És megnézzük, hogy mennyi idő alatt generálja le ezt a képet, és abból a mozgó részt
Itt elég gyorsnak tűnik, 9-10 másodperc. Hát, ha itt látjuk a generálást. Igen, itt valamit kiírt, hogy 4%. Akkor ez teljesen kamu, hogy hány másodperc alatt kellene elkészülnie. Mert itt, hogyha visszaváltatok arra a felületről, a munkafizetetek volt, akkor látjátok, hogy 12%-nál tart, tehát körülbelül 3 perc lesz a teljes generálás. Ugye, ha itt megnézitek az erőforrásokat, akkor látni, hogy 13,1 GB memóriát eszik meg, tehát nagyon ki van maxolva, épp hogy beleférünk a 15-be. De mindjárt készen is van, már 24%. El is készült a Google Colab felületén a generálás, majdnem 4 percig tartott. Ugye az 1.5-ös modellt használtuk, Motion modult, és generált egy képet, amiben egy ilyen mozgás vitt bele. Nem mondom, hogy ez nagyon nagy mozgás, de már ez a pici is nagyon jó, illetve van sajnos egy hiba, ami előfordul ezzel, méghozzá az, hogy ha jól megnézitek, akkor itt láttok valamit, ez a Shutterstock felirat. Mert hogy az Animate Diff-nek, a tanulmánynak a szerzői által használt képzési adatok, azok a Shutterstock vízjeleket tartalmazzák, és az 1.5-ös modell ugye az a kevésbé drasztikus mozgásra lett finomhangolva, a mozgásmódul megpróbálja reprodukálni ennek a vízjelnek az átlátszóságát, nemhogy második el, úgy, mint az 1.4-be, de a mozgásmoduloknak van egy közösségi finomhangolt változata is, aminek elméletileg jobb eredményt kell hoznia, az a Temporal Diff Motion modul, majd megpróbáljuk azt használni egy másik módnál, itt ugye nem tudom kiválasztani, illetve maradjunk ennél a 1.4-esnél, vagy a finomhangolt modelleknél, azt majd meg is nézzük a saját gépünkön. Ez volt az 1.5-es, ezt le is mentem, biztos, ami biztos, amíg lehet. És akkor megmondjuk, hogy a MMSD V15 volt a Google Colab rendszerében, és ez volt 4 perc. Most generáljunk ugyanerre a promptra az 1.4-es verzióval egyet, és akkor megnézzük, hogy ez mennyire lesz mozgás. Ugye elméletileg erősebb mozgás kell, hogy legyen benne, illetve nem szabad Shutterstock feliratnak itt megjelennie. Illetve még attól is függ a mozgásnak a milyenje, mennyisége, minősége, hogy mi az a Dreamboss modell, amit kiválasztasz. Itt ezeket a modelleket megtalálod általában CivitAI-on, tehát ha ott rákeresel ezekre a nevekre, akkor meg fogod találni, hogy milyen modellek ezek, mikre használják, és ugye prompt ötleteket is kapsz. Tehát a CivitAI-on itt a keresőbe beírod, hogy melyik modellt keresed, ki fogja adni neked a modellt, és mondjuk válasszunk ki egy modellt, azt mondja modellek, kiválasszuk mondjuk ezt, és itt, hogyha megnézed, a kis i betűre kattintva, akkor meg tudod nézni, hogy milyen promptot használt a készítője ennek a modellnek, tehát ezek nagyon jó ötleteket adnak, hogy érdemes használni, hogy a lehető legjobb minőséget kapjuk vele. Jó, ott kiválasztottam most a Realistic Vision-t, az 1.4-es Motion modult, és akkor megint generálunk egy képet, és meglátjuk, hogy milyen. Ugye a Realistic Vision az megtalálható itt a CivitAI oldalán is. A Realistic Vision. És itt, hogyha rákattintunk, akkor látjuk, hogy ő mit használ például pozitív-negatív promptnak. Mondjuk a negatív promptba beírja ezeket, akkor ezt fogjuk és ki is másoljuk, és berakjuk ide magunknak, ezt negatív promptnak. Jó, itt még volt egy high quality, de jó lesz ez így. És generálás. Nézzük meg, hogy ezzel a modellel, illetve ezzel a motion modullal mekkora
mozgást fog belevinni, és hány másodpercig tart majd a generálás. Hogyha ide ránézek, akkor szerintem ez körülbelül hasonló lesz. 3,5 percig valószínűleg fog futni. Mint egy kicsit lassabb lenne itt az iteráció, meglátjuk. De a memória az még mindig rendben van, még mindig nem csúsztunk ki belőle. El is készült a generálás. Ugye ez most az 1.4-es Motion modullal készült Realistic Vision, nézzük meg. Hoppá! Hát ez már egy jóval nagyobb mozgás vitt bele a képünkbe, viszont nem annyira konzisztens, itt folyamatosan változnak a kalpagjai a néninek, bár, hát igen, a ruhája is narancsárga és a kék között, úgyhogy itt nagyon nagy a változás, bár mondhatjuk, hogy a környezet azért elég hasonló, igen, viszont nincs Shutterstock felirat, tehát abból a szempontból például sokkal jobb lett. Jó, nézzük meg a következő lehetőséget, hogy hogyan tudjuk használni. Tehát látjátok, a Google Colab az tökéletesen jól működik. 3-4 perc körülbelül, amíg legenerál nektek egy promptból egy mozgó ilyen kis képet, tehát egy videót. A következő, amit meg fogunk nézni, az a Stable Diffusion-nek a saját gépen történő használatával, ugye az Automatic 1111, ugye lokálisan. Az Animate Diff-nek a legjobb implementációja ehhez a WebUI-hoz jelenleg a Continue Revolution féle SD WebUI Animate Diff. Ugye ez is természetesen a GitHub-on található meg, nyílt forráskódú, ingyenesen használható, minden, amit eddig bemutattam, illetve még ami hátra van módszer, ezek mind-mind ingyenesen használhatók, ne felejtsétek el, akár a Google Colab felületén, vagy a Hugging Face-en, vagy a saját gépeden. Persze a saját géphez nem árt pár havi fizetés, hogy megfelelő erősségű gépünk legyen, de ezek mind ingyenesen használhatóak. A telepítése nagyon egyszerű az Animate Diff-nek az Automatic 1111 alá. A következőt kell megtennünk, elindítjuk az Automatic 1111-t, rákattintunk az extensionre itt a jobb oldalon, ott az Available-re azt mondjuk, hogy Load From, kilistázza az elérhető kiegészítéseket. Persze nincs mindegyik benne, de ez most, ami nekünk kell, ez benne lesz. És itt rákeresünk az Animate Diff szóra, és ki is jött. Ez kell nekünk, hogyha fölé viszitek az egeret, akkor ott legalul látjátok a linkben, hogy github.com/continue/revolution per bla bla bla. Erre van szükségünk, kattintsatok az install gombra. Sikerült is letölteni. Ugye a következő teendőnk az az, hogy rámegyünk az install fűre, és azt mondjuk, hogy apply restart UI, tehát újra kell indítanunk a UI-t. Eltart egy darabig. Közben valami hibát is írt ki nekem. Ez érdekes. Lehet, hogy ezért állt meg az újraindítás. Kézzel újraindítottam, így már működik. Hát újraindítás után, amire még szükségünk van, az az, hogy le kell töltenünk a rendelkezésre álló mozgásmodulokat, azért, hogy ugye mozgást tudjon beilleszteni a generálásokba. Ezt vagy a CVTI oldaláról, vagy a Hugging Face-es oldalról tudjuk megtenni, és a következő helyre kell tenni ezeket a modulokat. A Stable Diffusion WebUI mappáján belül bemegyünk az Extensionbe, azon belül bemegyünk az SD WebUI Animate Diff-be, és azon belül van egy modell mappa, ide kell bemásolni ezeket a fájlokat, mi is az, amiket letöltünk. A következőket kell letölteni. Erről a Hugging Face-es oldalról ez az MMSD V14, V15, V15, V2-t, ez most jelent meg 6 napja a 2-es változat, elméletileg ez már jóval jobb, mint a sima volt.
Tehát ezt a 3 modult, mozgásmodult töltsük le, illetve van még 2 másik fájl, ez egy másik Hugging Face-es weboldalon van, ezt is le kell tölteni, a height és a midet, úgy szintén ezt a 2-t töltsük le, illetve van még a CVTI.com oldalán, ugye mindenféleképp a linket be fogom rakni a leírásba, ez a Temporal Diff Motion modul, ez elméletileg a finom hangolt változata az eredeti Animate Diff súlyozásnak, úgyhogy ezt is töltsétek le, és ki kell próbálni, melyikkel milyen minőséget fogunk majd generálni. Tehát ezeket a fájlokat kell letöltenünk, és belemásolni ide az SDWebUI Animate Diff modell mappájába. Én most fogom is, ezeket már letöltöttem direkt, és letöltöttem a 15V2-t, ezt a stabilizált height midet, meg a V14-et és a Temporal Diff Motion-t, 8 GB mindössze az egész, és ezt bemásolom ide a modellek közé, majd megnézzük, hogy látja-e őket. Igen, látja mindegyiket. Jó, a következő utána a teendőnk, miután letöltöttük és bemásoltuk a modelleket, utána még a beállításokba be kell állítanunk egy beállítást azért, hogy megakadályozzuk azt, hogy 2 különálló, egymástól független animGIF generálódjon. Ezt úgy tudjuk megtenni, hogy bemegyünk a Settingsbe. Tehát bemegyünk ide a Settingsbe, azon belül Optimization, és itt a Pad Prompt per negatív promptot be kell kapcsolni, illetve a Batch Count per Uncount úgy szintén legyen bekapcsolva, ha eddig nem volt. Apply Settings, és akár újra tölthetjük a UI-t. Remélem nem száll el megint, mint az előbb, hanem most már tényleg összekapja magát és elindul. Újra is indult, és most már nagyon egyszerű az egész. Beírjuk a pozitív promptot, a negatív promptot, innen ki is másolnám, ha nem zártam volna be. Mi is volt a pozitív promptunk, amit használtunk? Hát azt már én eltüntettem. Legyen akkor egy másik, amit használunk. Ja, közben megtaláltam. Tehát beírjuk a pozitív promptot. Beírunk egy negatív promptot. Ugye kiválasztottam a Realistic Vision modellt. Itt már egy kicsit újabb modell van, tehát nem a 2.0-as, hanem az 5.1-es. És nincs is más teendőnk, mint hogy itt megkeressük a WebUI baloldali részében az Animate Diff-et. Ezt kiválasztjuk, és azt mondjuk, hogy Enable, tehát bekapcsoljuk és kiválasztjuk a Motion modult, kezdjük mondjuk mi is itt úgy szintén az 1.4-essel, 16 képkocka, 8 frame per sec, ezen ne állítsunk, a 16 képkocka fölött már egyre jobban kezd szétesni majd az animált gifünk, tehát az nem lesz annyira jó. Igen, a kimenete az gif, és még nem videóformátum, de erősen dolgoznak rajta az Animate Diff-esek, akik fejlesztik jelenleg, hogy majd különféle videóformátumokat is tudjunk választani. Kimenetnek jelenleg animGIF-et generál. És ennyi. És azt mondjuk, hogy mehet is a generálás, akkor jó lesz ez az 1.4-es változat. Remélem, hogy bele fog férni a memóriába most, hogy futtatom közbe a felvevőt, az OBS-t. Megnézzük a teljesítménynél mit ír. Egész jó. Azt írja, hogy... Na most nem is látni a Q-domagot, miért nem látni? Érdekes, 10,8 GB-ot vitt el a 12-ből, tökéletes, belefértem, és körülbelül másfél perc alatt fogja legenerálni a képet, tehát jóval gyorsabban,
mint érdekes, mert a QDamagot nem használja, a QDamagokat. Furi. És sokkal gyorsabb lesz, mint amennyi a Google Colabnak a free szolgáltatásában volt. Persze, ott fizettünk a szolgáltatásért, akkor egy jóval nagyobb sebességű felületet fogunk kapni, hardware-t, amivel azért nagyobb teljesítményre lenne képes az egész rendszer. Le is generálja mindjárt az animgifünket. Hol találjuk ezt meg? Ezt a következő helyen találjuk meg, amit legenerál. Pillanatok alatt el is készült, és döbbenet! Elképesztő jó lett! Nem tudom, mit csinált a Google Colab rendszere. Valószínűleg ott az lehetett, hogy ugye nem ezt a Realistic Vision modellt választottuk ki, hisz ott csak a 2.0-ás volt, ami már elég régi, ez az 5.1-es, és félelmetesen jó lett. Tehát semmi vibrálás, egyszerűen tökéletesen jó lett ez az animgif, ami elkészült, és ugye mindössze 1 perc alatt a saját gépünkön, persze ne felejtsük el, hogy legalább 12 GB videókártya memória kell hozzá, az 1.4-es modellt választottam ugye ki, és lementette ide a Stable Diffusion WebUI Outputs Text Image to Images és az Animate Diff mappába létrehozott egy GIF fájlt, ami majdnem 3 megabajtos, egy apró kis bökkenővel, hogy így nézett ki. Miután letöltöttem, semmi baj, ezért tanultuk meg használni a ChatGPT-t. A ChatGPT-nek megmondtam, hogy írjon egy Python scriptet, amit tudok a saját gépemen futtatni, és átkonvertálja 8 frame per secondre, hisz ugye eredetileg én így készítettem el, ez volt a frame per secondumba beállítva, hogy 8 frame legyen, tehát 8 képkocka másodpercenként. Írt egy Python scriptet, ami a következőképpen néz ki. Ennyi mindössze az egész, beolvassa a fájlt, és beállítja azt, hogy 8 képkocka per másodperc legyen, és itt a bemenetnél megadtam a fájl nevét, a kimenetnél azt, hogy mi legyen a kimenet, és ezt ugye le kell futtatni a fájlon, ami mindössze annyi az egész, hogy nyitok egy parancsori ablakot, és beírom azt, hogy ezt most ki is törlöm, hogy lássátok, beírom azt, hogy Python gifconvert.py, enter, és puty, ki is adta, ennyi volt, létrehozta a 8 frame per second változatot, és itt van a gépen, tökéletesen jól működik, szuper lett. Nézzük meg most akkor egy másik modult is, egy motion modult, hogy azzal hogyan generálja nekünk ugyanezt, amit itt már az 1.4-jel kipróbáltunk. Legyen mondjuk most az 1.5-ösből az új, ez a V2, ezzel is generáljunk egyet. Erre nincs szükség, mindent bezárok, ami nem kell feltétlenül, mert még a végén elfogy a memória, azt meg semmiféleképp nem szeretném, hogy akár a videófelvétel is leálljon idő előtt. Gyanúsan sokáig tart a V1.4-hez képest. Igen, ez jóval lassabbnak tűnik, bár nem, itt a parancsori ablakban, ugye ahol látjuk a háttérben, hogy mi fut, ott nem ír több időt, mint amennyi ideig tartott az előzőt megcsinálni, az ugye 1 perc 20 másodperc volt, ez se lesz hosszabb. El is készült, ez is 1 perc alatt, és mint látjátok, azért az 1.5-ös az jóval kevesebb mozgást visz bele, bár ez is nagyon kis aranyos, hogy így egy kicsit mozgatja a fejét a hölgy, de nincs akkora erős mozgás animáció benne, mint az 1.4-esben volt. Nézzük meg még mondjuk akkor a Temporal Diff Motion-t, ugye ezt, amit a közösség csinált, fine-tuningolta az eredetit, és lássuk, hogy ezzel mit generálunk. Egy kicsit módosítottam a prompton, mindjárt látványosabb lett az egész.
Ugye mindenféleképp oda kell figyelnünk, amit mondtam, hogy 75 tokennél ne legyen több. Itt mondjuk ez nem derült ki belőle, hogy a pozitív-negatívat összeadva 75 ne legyen, vagy per pozitív per negatív ne legyen 75-75. Mindenesetre itt van a jobb felső sarokban egy számláló, ami mutatja, hogy mennyi tokenűt használtunk el, és a 75-ön belül kell mindenféleképp maradni. De egy kicsit módosítottam a promptot, hogy ne legyen annyira sárgás, pirosas, narancsárgás, illetve lejjebb vettem a negatív promptot, és a Stabilized Motion, Stabilized High Motion modult választottam ki. Többször próbálkoztam most az előbb, hogy a frémek számát megemeljem, hát sajnos szétesett eddig mindig tőle a kép, viszont ez egyszerűen hihetetlenül jól néz ki. Tehát látjátok, tökéletesen jó a mozgás, nem vibrál, nem ugrál, ez nagyon jó lett. Tehát ez kifejezetten jó lett ez az animgif, illetve készült még, ugye mentettem a temporal diff-fel egyet, itt ezen minimális mozgás látható, és még a Stable High-jal mentettem egy másikat is, ez is gyönyörű, tehát ez szuper jó, ahogy elforgatja a fejét, egy álló képből egy tökéletesen jó mozgást sikerült összehozni. Amit tudni kell, hogy van néhány probléma jelenleg az Animate Diff-fel, az Automatic 11.11-ön belül. Úgy tűnik, hogy a VAE az nem kerül alkalmazásra. Ugye ez az, amitől például sokkal szebb részleteket kapunk majd a kép, mármint a végén a generálásnak. És minél több képkocka generálódik, annál sötétebbek és elmosódottabb lesznek a színeink, úgyhogy bár itt most a 16 képkockánál ez nem áll fenn, szerencsére az teljesen jó, ugye 8 frame per second, ez 2 másodperces animgif. Aztán a másik, hogy sok generáláskor esetleg gondok adódhatnak a motion modulokkal, itt ugye amit kiválasztottunk, mert nem akarja, miután végzett, kiszedni a memóriából, és így a generáció megakadhat 98%-nál, a GPU pedig 100% terhelésen marad. Az egyetlen megoldás ilyenkor az, hogy fogod, bezárod a Web UI-t, ugye nem a böngésző ablakot kell bezárni, hanem a parancsori ablakot, ezt bezárod, és akkor azonnal leáll az Automatic 11.11, és kitöltödik a memóriából minden, amire nincs szükség. Amúgy meg itt van egy ilyen gomb, amit ráraktak, hogy Remove Motion Module from any memory, tehát valószínűleg ezért, mert ez a hiba előfordulhat. Ugye amire még oda kell figyelni, hogy ez az 1.5-ös Stable Diffusion modellekhez készült, tehát itt a checkpointnál mindenféleképp olyan modellt válasszák ki, illetve a cvti.com-ról ugye innen olyan modellt töltsél le, ami 1.5-ös, onnan tudod, hogy 1.5-öse, itt van a jobb oldalon egy ilyen, hogy Base Model SD 1.5, ez egy 1.5-ös modell, tehát ezt jól lehet használni. Ez SDXL-es modell például, tehát ez nem jó, általában az SDXL-es modelleknek a nevébe is benne van az XL szó. Az nem jó, ezt nem lehet generáláshoz használni. És akkor mi marad hátra? Nem más, mint a Confi UI, amit pár napja töltöttem fel YouTube videót a telepítésről, illetve az alap default csomópont használatról. Nézzük meg abba, hogy hogyan kell használni az Animate Diff-et. Ugye először is el kell indítani, a telepítési útmutatóban úgy mutattam, hogy mindenféleképp csináljunk hozzá egy saját homokozót, egy saját környezetet, hogy ne zavarjon be másoknak, ugye ezt az Anacondával tettük meg, tehát most rákattintok a Start menüre, Anaconda prompt, és akkor itt azt mondom, hogy Conda Activate, és ezt a nevet adtuk, legalábbis én ezt a nevet adtam a környezetnek. Látjátok, itt meg is változott a prompt eleje Confira, és most bele lépünk a saját mappájába, és elindítjuk. Úgy kell elindítani, hogy Python main.py.
hogyha elindult, ugye itt van a cím, amire szükségünk van. Ha elindult, akkor még nem feltétlenül fogjuk tudni használni, mert szükségünk lesz mindenféle kiegészítőre, legelőször is a Comfy UI Manager-re, aminek a gombját itt látjátok. Ez egy nagyon jó kis kiegészítő, amivel a különféle ilyen kiegészítő csomópontokat lehet kezelni. Hogyan tudjuk ezt feltelepíteni? A legegyszerűbb feltelepítés a Comfy UI Managernek az, hogy belementek a Comfy UI mappájába, azon belül belementek a Custom Nodes-ba, itt nyitok egy parancsori ablakot, és azt a parancsot kell kiadni, mindjárt megkeresem a weblapját a Comfy UI Managernek, hogy git clone, és utána az elérési útja a Comfy UI Managernek, és ugye ott van egy pont git a végén, tehát ezt a parancsot kell kiadni itt a Custom Nodes-ba, hogy letöltsétek a Comfy UI Managert. Én most nem nyomok Entert, mert már letöltöttem. Ennek természetesen beleírom majd a linkjét a videó leírásába. Miután ezt megtettétek, akkor indítsátok újra a Comfy UI-t. Ha ez megvolt, akkor a következő, amire szükségünk lesz, az Animate Diff-re, ugye a Comfy UI-hoz. Ezt a Kosinkadinknek köszönhetjük. Ő készített egy Animate Diff-es Comfy UI-t, más is készített, nem csak ő, de nekünk tökéletesen jó lesz az övé, ezt úgy tudjuk feltelepíteni, hogy a Comfy UI Manager-t megnyitjuk, tehát ugye most már feltelepítettük az előbb, és itt az Install Custom Nodes-nál beírjuk, hogy Animate Diff, itt jobb felül a keresőbe, és itt is van Kosinkadink version. Erre van szükségünk, nem az Artventure X-re, hanem erre, tehát ezt telepítsük. Azt mondjuk, hogy install. Jó, sikerült is neki, már feltelepítette. Ugye indítsuk újra a Comfy UI-t. Fogjuk, erre most nincs szükségünk, erre az ablakra. Ez volt ugye a Stable Diffusion, erre sincs szükség, ezt is bezárom. És a Comfy UI-t úgy indítom újra, hogy Ctrl-C-vel leállítom. Ugye itt látjátok, leállítódott a szerver, és újra elindítom a Python main.py-jal. Na, persze hibaüzettel indul újra, méghozzá azért, mert hogy most leállítottam, megint újraindítottam, és most már fut, viszont volt egy piros hibaüzet, az Animate Diff Error, No Motion Models Found, hisz nem talált letöltött modelleket, ugye itt a Comfy UI saját mappájában keresi a modelleket, amire szükségünk van, tehát ha belemegyünk a Comfy UI Custom Nodes mappájába, akkor ugye lett egy Comfy UI Animate Diff Evolved mappa, és azon belül a Models mappába bele kell másolni azokat a modelleket, amiket már egyszer letöltöttünk. Ugye ezeket töltöttük le az Automatic 11.11 számára, de pontosan ugyanezek a modellek kellenek ide a Comfy UI-ba is. Tehát ide is szépen bemásoljuk. Hogyha ez megvolt, akkor megint újraindítjuk. Most már valószínűleg nem fog piros error hibaüzenetet adni. Így van, nem is volt hibaüzenet. Lássuk a felületet. Most már akkor ez megvan. Ugye a Comfy UI használatában, az a második videója volt a Comfy UI-nak, megnéztük, hogy nagyon egyszerűen be lehet tölteni egy workflow-t, ami ugye a csomópontokat szépen elhelyezi és összeköti, és ez nagyon egyszerű, a Kosinkadinknak a GitHub-os oldalán itt vannak a
különféle workflow-k, amiket ő használt, és egyszerűen lementjük ezt a képet jobb gomb kép mentésével, és ezt a képet fogjuk, és beledobjuk ide a Confi UI felületére, ezt most clear-rel letörlöm, ami itt van, lementettem a képet, ezt a képet fogom, és ide beledobom. Pont, és már be is töltötte őket, viszont ugye problémája van, az a problémája, hogy nem talál bizonyos nódokat, amiket fel kellene telepítenie. Ezeket elméletileg nagyon egyszerű feltenni, hogyha rákattintunk a Manager gombra, akkor van egy ilyen, hogy Install Missing Custom Nodes, és ez fel fogja telepíteni azokat a csomópontokat, amelyekre szüksége van a felületnek. Igen, csak hogy ezt már feltettük, úgyhogy nem értem, hogy miért ezt listázza ki. Oké, számítógép, fogtam, leállítottam a szervert, újraindítottam megint, majd újra bedobtam a képet, és most már megtaláltam a megfelelő a nódokat, tehát hogy most már nincs vele problémája. Mi az, amit használunk itt? Ugye először is a load checkpoint-tal betöltünk egy modellt. Itt mondjuk kiválasztjuk ugyanúgy a Realistic Vision-t, mint az előbb, az Automatic 11.11-ben. Csak látnám az összeset, mert túl sok van. Itt van Realistic Vision 5.1-es. Itt ki lehetne választani egy minta. Aha, hát ezt most nem tudom, hogy mi még. Ezt hagyjuk a Animate Diff-en. Ezt nézzük meg, hogy ide rakjuk. Van egy Clipskip érték, ez 2-re van állítva. Ez kicsit befolyásolja a kép kimenetét, ezt amúgy a Realistic Vision-nél nem feltétlenül pont ajánlják, de vannak olyan modellek, ahol a Clipskip értéket lehet 1 és 2 között állítgatni, és más kimenetet kapunk, elméletileg jobbat, ami jobban illik a modellhez. Tehát ugye fogtuk a modellt, és ide azt belekötjük az Animate Diff Loaderbe, ahol betöltjük a motion modulunkat. Itt megnézzük, amelyik nekünk melyik volt talán a legjobb. Hát az 1.4-es az jó volt, akkor legyen maradjunk itt a V14-nél, tehát az jó lesz nekünk. Innen ugye a modell tovább megy a mintavételezésébe, ugye a K-samplerbe. Itt legyen az Euler A, tehát ez egy elég jó minőségű, 8-as CFG nem kell, elég a 7-es, a Steps 20 legyen 25 mondjuk. Ugye van egy pozitív promptunk, illetve van egy negatív promptunk, itt a clipből először bemegy a clipskipbe, és utána átmegy ide kettéágazva a pozitív-negatívba. Mivel is generáltuk? Nézzük csak meg. Ezt persze bezártam. De lehet, hogy valahol nyitva hagytam egy ablakot, ami azt eredményezte, amit oda generáltunk, csak találjam meg. Most újra keresem, hát ha meg lesz. Jó, megtaláltam. Tehát ugyanazt a fotót próbáljuk meg előállítani. Ugye kellett egy üres látenskép, egy 512x512-es, és ennek a batch size a 16, ez mondja meg ugye itt a képkockák számát, ezt ide a látensképbe bekötjük az Animate Diff Loaderbe, tovább megy a samplerbe, illetve milyen összeköttetésünk volt még, ugye egy VA file-t betöltöttünk itt külön, amúgy lehetne használni a modell sajátját is, mert a Realistic Vision-be be van építve, azt pedig rákötjük ugye a VI, nem tudom kimondani, Mikka-makka legyen. Szóval a Mikka-makka dekódolóba belekötöttük, ugye ami kijött a mintavételezésiből, illetve ezt is, és ebből állítjuk elő, van egy ilyen Animate Diff Combine, ami
ugye a framerate-et beállítja 8-ra, ad neki egy file nevet, save image, oké, és akkor itt meg fog jelenni a save image-be nekünk ez. Nézzük meg, hogy mi van még. Itt van egy seed number a mintavételezésénél, ez egy ilyen véletlen szám generátor lehetne akár. Itt van egy value értéke, és akkor ez lett beállítva hozzá. Érdekes, hogy így is be lehet állítani a seed number-t, és nem csak ide beírni. És most már nincs más dolgunk, mint rákattintani a query-re, és szépen elkezdi legenerálni, és kíváncsi vagyok, hogy ez mekkora sebességgel készíti el. Körülbelül hasonló, 1 perc 20 másodperc volt az Automatic 11.11-nel is, úgyhogy se nem több, se nem kevesebb. Ez hasonló sebességgel fogja elkészíteni, most már csak az a kérdés, hogy milyen minőségben készíti el. Egy picit állítottam a prompton, mert nagyon ilyen szürkés volt, illetve a negatív prompton is állítottam, a clip skip-et visszaállítottam erre a -1-es értékre. Megadtam egy másik seed number-t, az eredeti, ami ugye ez generál, nem ezt mutatom, hanem ez, tehát ugye ezzel a seed number-rel, ami generálódott, persze mindent pontosan ugyanúgy kellene beállítani, tehát nem fogjuk megkapni ugyanazt, ha csak nem minden pontosan és pontosan ugyanúgy van beállítva, tehát a legkisebb eltérés is már ugye más végeredmény fog eredményezni, viszont szuper jó lett a vége, tehát ugye ez is egy ilyen kb. 1 perc 20 másodperc alatt generálta le, és ha megnézzük, hát ez elképesztő. Tehát egy álló képből csinált egy ilyen mozgóképet, és már dolgoznak rajta, hogy akkor ez ne csak anim gif legyen, hanem egy videó, tényleg nem kell sok hozzá. És hogyha nagyon ügyesek vagyunk, akkor ha ugyanazt a modellt elő tudjuk állítani több pozícióba, vagy több szituációba, akkor azt összefűzve egy elég jó videót tudunk kapni. Ezt mentsük is le, berakjuk őt is ide, és akkor azt mondjuk, hogy neki, mivel csináltuk ezt? Ha emlékeznék. Talán a 14-essel, és akkor ezt a confi UI-jal csináltuk. Melyikkel csináltuk, nézzük csak meg. Melyik modult töltöttük be? Hol van? Igen, a 14-es töltöttük be, tehát a 14-es motion modult, vagy 1.4-es. Akkor nézzük meg azt, hogy van másfajta workflow-nk is, ezt most kitörlöm. Hát, vagy el is menthetem igazából. Elmentem inkább. Mentés másként, és legyen ennek volt a neve, ez a sima text to image-es volt. Jó. Akkor van egy olyan, ami felnagyítja, és egy kis zajszűrést is végrehajt rajta. Betöltöm ezt. Na, itt megint csak hiányzik valami, mert ez már használja a ControlNet-et. De még először azt akartam, ami nem ControlNet-et használ. Ezt, így van. Itt kiegészül egy pár dologgal a munkafolyamatunk, méghozzá azzal, hogy amikor a samplerből kijön, akkor elindul egy felskálázási folyamat, itt a látens képet áthúzzuk, és az upscale latency by node-ba belehúzzuk. Itt még mindig ugye látens képünk van, tehát még mindig nem látjuk a pixeltérben. Van egy upscale-elés, az átmegy ugye a mintavételezőnkbe, ami ugyanonnan kapja a különféle adatokat, mint ami itt eredetileg volt, és innen megy tovább, mondjuk legyen ez is Euler-rel, ez is legyen Euler-rel. Tovább megy ugye a dekódolóba, és a dekódolóból úgy szintén megint belemegy az Animative Combine-ba, és megint kapunk egy Save Image-et. Tehát itt most ez a jó nagyon a Confi UI-ban, hogy
egy darab workflow-val meg tudunk csinálni több mindent is egy gombnyomásra, amit utána össze tudunk hasonlítani. Tehát ugye itt most le fog mentődni a számunkra egy olyan kép, mint egy olyan anim gif, ami ugye az 512x512-es, illetve lesz egy felskálázásunk, tehát kinagyítjuk ezt az egészet, és azt is lementjük. És nem külön csináljuk, hogy jó, azt most elkészített, akkor átmegyek valahová, ahol kinagyítom, nem. Egyszer a generálásnál ezt így szépen végigfuttatja. Ja igen, nem talál így alapba, amikor betöltöttük, ugye nem ez a modell volt neki kiválasztom a Realistic Vision-t. Tökéletes. Ugye jelölte is pirossal, hogy hol van a hiba. És futtatjuk. Ugye itt most elindult, ha megnézitek, itt nagyon gyorsan végigfutott, és most ugye itt megállt. Itt ennél a mintavételezésnél. Innen majd megy tovább, és itt majd a következő mintavételezésnél, a következő K-samplernél úgy szintén meg fog állni, és ugyanúgy majd eltart egy ideig, amíg ott dolgozik. De ez nagyon jó, tehát tényleg nagyon látványos, hogy látjuk, hogy éppen a munkafolyamatunk melyik részénél tart. Le is generálta, ugye ez lett az 512x512 pixeles anim gifünk, és még pislog is. Hát szuper, nagyon jó. És ugye ezt felskálázta másfélszeres méretre, és az a következőképpen néz ki. Ez is nagyon jó. Tehát bár ugye itt a felskálázásnál van egy denoising érték, ami azt mondja meg, hogy mennyire engedjük megváltozni az eredeti képet, illetve ugye képeket, hisz 16 képkockával áll a videónk, és hogyha azt nagyon magasra vesszük, akkor elég sok minden megváltozik, tehát nem véletlenül változott meg az is, hogy nem pislog, viszont egyszerűen szuper jó lett. Tehát ekkora felbontásban már nagyon-nagyon jól néz ki. Annak ellenére ugye, hogy anim gifről van szó, és szuper jó lett. Hát persze nem véletlenül 7 megabajtos az anim gif, de azt kell, hogy mondjam, ez nagyon jó minőségű lett. És persze ezt lehet még fokozni itt, hogy még bonyolultabb csomópontrendszert építsünk, hogy még konzisztensebb legyen, még jobb legyen, de szerintem már egy következő videóban fogom elmondani, így is közel 1 órás lett ez a videó, úgyhogy annak szánok egy külön részt, és hát próbáljátok ki ti is, bármelyik módszert is próbáljátok, ugye megnéztük, hogy lehet a Hugging Face-en ingyenesen, lehet a Google Colab-on ingyenesen, az Automatic 11-ben a saját gépünkön, illetve hogyha igazán mesterei akartak lenni ennek az egész folyamatnak, akkor a ComfyUI-ban a csomópont alapú Stable Diffusion generálással teljes kontroll alatt tudjátok tartani a képgenerálás folyamatát, és megpróbálhatok létrehozni jobbnál jobb animációkat, kíváncsi vagyok, hogy miket hoztok létre. Kérlek, hogyha ez valamit is készítettetek, akkor azt osszátok meg a Empire Pinter csatorna Discord csatornáján, hogy lássák mások is, hogy milyen az, amit előállítottatok, vagy akár a saját Instagram oldalatokon, bármin, és utána kommenteljétek be a YouTube videó alá, hogy mit készítettetek. Lájkoljátok a videót, hogyha tetszett, illetve iratkozzatok fel, ha szeretnétek értesítést kapni a legközelebbi hasonló videóról, illetve hogyha úgy érzitek, hogy szeretnétek támogatni a munkámat, akkor van egy Patreon oldala a csatornának, a patreon.com/mpr-pinty, és itt tudjátok némi támogatással segíteni a munkámat, hogy esetleg még jobb gépbe tudjak beleinvestálni, hogy ne kelljen ennyit várni egy idő után a képgenerálásra. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!